megyünk és ennyi. Láttad a vizet? Mint a borborálon. Hát akkor megérkeztünk. Oké, thank you. Aha. Hát ez ilyen, picike. Ez egy balatoni nyaraló. Olyan találsz egy ilyen sima követ, akkor honnan tudod, hogy ez ilyen belül? Eszméletlen. Ez a világegyetem. Hozzá. Még a kereskedelmet kell. Igen? Azon? Nem tudom miért. Hozzának a 4 éves gyermekét ilyen. Hasszuk a gyerek. Sziasztok! Я зараз куплю йду. Ez ugyanaz, nem? Ez az, ami... Inkább az a a feje, tetszik, igen. az a paprika. Tehát ez igen. Milyen ügyes? Amúgy amikor otthon csináljuk, hogy annyira vinak vagyunk hozzá. Rakassen el. Thank you. Limón? No, ¿Vaso? no, that's it. Thank you. Gracias. Paprikával is ketchup. Az olyan. ¿Limón? Próbáljuk ki. Ez lehet tenni. Okay. Serían 100. Sí, por los dos. Tanta vida yo te di, que por fuerza te elegí, Sokan jönnek. por mí. No pretendo ser tuyo, no soy nada, yo no tengo vanidad. En mi vida soy lo bueno, soy tan pobre. Esto, ¿no? Que si fuera un pozo, un vacío, una vez que estemos en el del kilo, luego se va a Az 90 első metros. megálló. ¿Sí? 100 méter mély. Majdnem.
hőség oda bent, ez 700 méter mély. La garza espátula, el pato canadiense, entre otras especies de aves que de repente cruzan por aquí. Hát Bakalának ez a legjobb része, amit legtöbben szeretnek. Ez a kanál is, ez elvezet a Karib-tengerhez itt szembe. És akkor ide csinálnak is. Tehát a víz, az... nem tudom, én még ilyet nem láttam. És ez egy tó. És édesvízű. Én erre vágtam, amúgy erre a helyre, én ezt néztem. Hello, Nati! Ott ül a pálmafák alatt. Szar neki. Hello! Reggel kb. Még senki nem volt 10-kor. Tömeg van. Jó minden. Na és akkor ott mutatja ez a táblácska, hogy ezek a... nem szabad rálépni erre a kövekre. Hát nem is kő, ezek a mikroorganizmusok, olyan, mint a kő lenne. Hogy hát kő. Rajta vannak ezek a mikróbák, amik tisztítják a vizet. Nagyon vigyáznak a tisztaságra. Nagyon jó. Tehát ide kajával be nem jössz, nem szemetelsz. Ha itt akarsz tengődni egész nap, akkor majd itt veszel magadnak kaját. Hát és akkor jönnek a... Még nem indultam az elejéről, de így 5 perc alatt végig lehet ide sodródni. Hát itt van 3-as elágazás, ide bevergődök a végére, itt írja, hogy vége van. Vége van az úszásnak. Hát itt már nem sodor. Na hát ez a Temeta Azul. Én nem tudom. Mert meg én eljöttem egy ilyen érdekes helyre. Nem is akarom tudni, hogy hány méter mély. A víz nagyon jó meleg. Nyitott barlang alul. De bementem. Hát túl sokáig nem voltam benne, de kipróbáltam, bátor vagyok.
majd bocsánat. Annak tekint. Akkor megyünk. Erős paprika. Tampoco. Nada más el taquín ahora. Akkor gyerünk reggelihez. Felkapni egy kávét. Anita. A néni csinálja nekünk. Hello. Reggeli csendélet. Bonita. Ott a sárga. Ott a sárga fönt. Ott van fönt a csilláron. Ott van. Most jöttek vissza. Ó, Justin, kinek? Magyar. Magyar. Vagy nem is tudom, látszik ez. Hops! Nem látszik az árnyékban.